ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 13. részénél Poroszországgal, ahol próbáljuk rendbevágni itt a bábállamainkkal való kapcsolatainkat, szóval éppen ezzel foglalatoskodunk. A belgákkal mindjárt elkezdem javítani a kapcsolatot, mert ugye szegénykéket az előbb egy kicsikét elintéztük, és akkor kötök velük esetleg egyezményt, hogy tessék, katonai hozzáférést ők biztosítanak, elvileg lássuk, hogy mondjuk ezt megadják-e, és megadják, tehát így is még jobban tud fölfele menni a kapcsolatunk így. Ővelük hála az égnek, aztán ez meg majd szépen apránként majd megy még lejjebb. Ugye a libertyjük az így, viszont most ugye igaz, hogy maximumban, de majd szépen apránként majd megy lefele. Tök jó. Szerbusz Sanyi, szia! Szerbusz Emenc, Vicuska, szia! Üdv a Maja Games-en. Szia Sanyi, rég láttalak. Na, közben egy event. Akademisták azok... Jó, az mehet vissza, legyen a 20%-a radikális, nem bánom. És akkor így 79%-ig tud fölmenni. Jó, na akkor mi lenne, hogyha akkor Ausztriával is megbeszélnénk ezt a dolgot. Olaszország tuti, hogy beszáll, az 1000%, még akár Tuszkána is tud jönni, Bulgária is elég valószínű, és a többieket, ahogy látom, nem érdekli ez a buli. Szerbusz Balázs 03, üdv itt a Maja Games csatornán, szia Máté újra. Köszönöm, hogy a miniszterem újra itt van velem. Na lássuk, tehát akkor azt mondja, hogy egy osztrák-olasz tengely lenne ebből. Szia Patrik újra! Szia! No, oké, bajorok, oké, rendben vannak. Nézzenek oda, a hollandok is bohóckodnak. És hogyha én erre rányomok, az még 11 bünti pont. Jó, akkor nézzük meg a hollandokat. Olaszország azt mondja, hogy beszáll. Na, azt viszont tudnám értékelni, bár mondjuk... az a baj, hogy az olaszokkal valahogy végre valahára határosnak kéne, hogy legyek. Baden, protektorátus 10 pénz, vagy 10 bünti pont. Svájc, protektorátus 16 bünti pont. Az a baj, nem jutok el az olaszokhoz. És az a legnagyobb bajom, mert ugye az észak-olasz tartományok, tehát idáig Rómáig, ugye kellene nekem a német-római császársághoz. Én mutatom is. Tehát itt ez a terület, ezt itt be kéne húznom tőlük valahogy. Tehát így ezt. Valahogy be kéne húznom tőlük, hogy meg tudjam alapítani a német-római császárságot, vagyis a Közép-Európát, de ebből német-római császárság lesz. Somogyi 12. Szia! Erik, szia! Mestered vagyok, szia! Kukirin the best. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Oliver, Atesz, G-Milán, szia! Hűhű! Az amcsik ütik a Hudson Bay-t, alias Kanadát. Elég rendesen. Akkor a britek rúgták össze a port? Nem. A Hudson Bay az független nemzet? Nem. Azért mondom. Brit gyarmatnak számít. Nem, benne vannak a háborúba, itt vannak. Amerika, Spanyolország ellen, csak ugye beszálltak a britek. Ja, értem. Így akkor értem a probléma jellegét. Szerbusz Oliver, szia! Victoria 3 a Paradox gyártásától. A 19. századi iparosodás korát dolgozza föl, Kossuth idejével járunk, ha így jobban be tudod lőni a dolgot. No, mit csináljunk az osztrákokkal? Mindenféleképpen lejjebb kéne őket pofozni, mert ez az életben nem fog lejjebb csökkenni saját magától.
Sőt, még növekszik, azt mondja. Tehát ezzel valamit kezdenünk kell, mert onnan is kéne a lóvé. 44 millió az államháztartási hiány, de az legalább végre elkezdett egy picit csökkenni. Nem a honfoglaló. Victoria 3. Victoria 3. Szerbusz Andrew, szia! Üdv újra itt. Szerbusz Martin. Rohand le Magyarországot. Még akár az is megtörténhetne. Igazából amúgy megtehetném, csak az a baj, hogy 100 büntipontba kerül Magyarország, és azt nem vállalom be, mert jelenleg nem vagyok elég erős ahhoz, hogy 100 infamy, tehát büntipont fölé menjek, hogy az oroszokkal is megszakítsak minden nemű kapcsolatot, mert a játék 100 büntipont fölött instant bont minden szövetséget, megkapod a játék legnagyobb párja büntetését, és onnantól kezdve sajnos nem tudsz mit csinálni, mint mindenkivel is háborúzni. Most én nekem akkor abból van bevételem? Ez elvileg az. Azt kalózkodom le elvileg. Elvileg. De működik. Még ha egy picit is, de működik a kalózkodás. Szóval jelenleg sajnos Magyarországgal még úgy nem tudok mit kezdeni éppen aktuálisan, de ők most harmadrangú problémám jelenleg. Merre tudnék menni az olaszok felé? Mert mindenféleképpen az olaszokkal, hogyha háborúba keveredek, de közben az osztrákokat meg kiveszem. Mekkora hadiflottájuk van? 26. 3000-et érő ereje van. Míg én nekem az egy 8000. Tehát az én hajóim elvileg komolyabbak, akkor viszont lehet, hogy egy partraszállást is meg lehetne kísérelni. Nem is olyan rossz ötlet, most így hirtelen első blinkre. Hadseregem mennyi van? Mondjuk innen tudok átcsoportosítani. Mert a hajóim mennyit bírnak el? 31 ezredet bírnak el, akkor mondjuk innen... Ki vagy te? 8. 10, 1, 5. 10, 1, 5. Akkor az... 17, 18, meg 5 az 23. Meg 5 az 28. 29, 30, 31. Jó, ezeket légy szíves. Ide, így. Ezeket töltsétek szépen föl. És kaptunk egy 15%-ot még pluszba a Leicester törvényre, hogy most már induljon fölfele. Tessék, te ki vagy. Belgium autonómia növelés szeretne. Felejtsd el, Belgium. Úgy, látni se szeretném. Szóval, hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Majagés csatornán. Jó, ha dobtok egy pár lájkot, megosztjátok az élőadást, hogy lássa a TikTok és a nagy közönség, hogy a majások itt vannak, és Victoria 3 és Porosz Conquest-tel név alatt futva próbálja itt a világot meghódítani, azt nagyon szépen megköszönöm. Jó, újonnan jövőknek is mondom, hogy ha tetszik, amit látok, szeretitek az ilyen típusú játékokat, a stratégia játékokat, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. YouTube-on minden visszanézhető, majd aki lemaradt volna az élőadásokról, és már 2 végigjátszásom, egy Magyarországgal és egy Sokotóval, ővele, mint Afrikával, és már kint van. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogyha ezzel is támogattok engem, mint kezdő tartalomgyártót. Nagyon szépen köszönöm. Jó. Na, akkor. De akkor viszont lehet, hogy partraszálhatnék. Merő egyszerűséggel. Most ez a flotta, ez mit bír? 52-23. Hol lehetnek a hajói? Legalább látnám a hajóit az olaszoknak. Mert nekem az nagyon tetszik, hogyha mondjuk partra szállnék. Az olaszok 1000%-ot jönnek, meg Tuszkána is jön, ami amúgy egy tök jó buli. Na jó.
Én adom azt, hogy az osztrákokat mindenféleképpen neki megyek. 32 bünti pontért. Reduk autonómia. Nekem ez kell, semmi más nem kell, csak az autonómiának a csökkentése. És amondó vagyok, hogy most már akkor nem ezt csináljuk, hanem partmenti bombázást fogok csinálni. Hát itt szeretnék. Ezt miért nem lehet? Jó, blokkád alá venni lehet-e? Nem lehet. Jó, akkor merő egyszerűséggel amondó vagyok, hogy te most szépen hazaugrasz ide. Te szépen átugrasz ide. Mert ugye ő lesz az én kis inváziós kis hadseregem. Nagyon szépen köszönöm a megosztásokat, köszönöm a lájkokat. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt vagytok, és Andrew, újfent nagyon szépen köszönöm ezt a sok ajándékot, amit küldtél. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. Nagyon köszönöm. Olaszország beszállt. Halleluja! Na, itt van a hajóflottája. Jó, nekik van 8, ez semmit nem ér. 27-15, jó. Elvileg lemaradott a dolog. Nagyon jó, akkor viszont... Ja igen, mert itt közben a lázadásokkal is foglalkoznom kell. A lengyelek azok tudja, hogy föllázadnak. Hát jó, hát most így jártak szegénykék. Szervizmenek, aha. És akkor a lengyelek... Nem. Hőbörögjenek a lengyelek. Közben van még egy eventünk. 10% authority 5 évre, biztos, hogy nem. Lázadjatok föl! Jó, a másik hadiflottát. És hát úgymond hadiflottát. Őt is áttesszük ide. Azt figyeljétek, úgy megy, mint a rakéta. Zutty, már ott is van. Azt figyelj, Zutty, már meg is jött. Az igen. Az igen. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó. Na, egyelőre maga a papettjeim vannak csak kín hadseregügyileg. És az olaszoknak mekkora hadserege van? Jaj, drága. Hát neked semmit nincs, öcsipók. Hát neked semmit nincs. Hát neked semmit nincs. Nem érdekel Krakow. Megint csak nem érdekel Krakow. De engem jobban érdekelne Velence. Velence. Jobban érdekelne Sardinia, Piemont. És ez itt meg a Romagna. És el kéne foglalni akkor tőle Romagnát. És akkor el kéne tőlük venni Romagnát. Conquest. És kérem ide Romagnát. 27 bünti. Hát az így lehet, hogy sok lesz. Na mit gondoltok? Szerintetek bevállaljam? Andrew, Emenc, Somogyi, kik vannak még itt? Marci, Krisztián, Jacura, szia, üdv itt a Maja Games-en. Mit gondoltok? Bemerjem vállalni még azt a bünti pontot? Mert hogyha megszerezném Romagnát, akkor ugye határos lennék Tuszkánával, Modenával, bár mondjuk ezeket meg már tengeri úton is el lehet
kapni, de Romagna akkor is kell nekem, mert ugye Tuszkána is kell. Szóval Andrew azt mondja, hogy vállaljam be. Többiek, Emenc, Somogyi, 12-12, meg akik még itt vannak, Marci, téged látlak még, Marci 0615. Még egyszer nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, Andrew. Emenc azt mondja, hogy szóljon. Belefér a bünti pontba. A többiek meg nem szeretnének hozzászólni ezek szerint. Ó, te! Andrew, nagyon szépen köszi. Nagyon rendes tőled tényleg. Nagyon nagy vagy. Jó, akkor viszont kérjük Romagnát, és egy Humiliation-t Olaszországra, és akkor maradt még 45 pontunk. Ugye a ruszkikat, hogyha akarnám, behívhatnám, de ő már nem jön szövetséggel jelenleg, hanem Vorgollal jön. Mi kéne neked? Liberate Subject Krakow. Hát figyelj, ruszkik, én ezt elintézem egyedül is. Én most titeket békén hagylak. Amondó vagyok. Inkább várok, hát ha véletlen valaki még beszállna, de ahogy nézem, a magyarok elvileg nem, franciák nem, törökök nem, portugálokat elvileg nem tudja meggyőzni, Marokkót se, Bulgáriát esetleg én meg tudja győzni, de hát Bulgária az nem túl sok vizet zavarna. Szóval ebből nagyjából egy ilyen lokális, regionális háború volt. Ja, az volt a kérdés, hogy esetleg Romagnát bevállaljam-e, hogy beconquesteljem-e, hogy elfoglalom. Hogy akkor meglegyenek a határok, hogy tudjak utána tovább itt még terjeszkedni. De aztán közben már megszavazták a többiek. Lényegében. Nagyon szépen köszönöm még egyszer az ajándékokat, a lájkokat, azt, hogy egyáltalán itt vagytok velem, és érdeklődtök a dolog iránt. Na hát akkor menjünk is, haladjunk tovább. A britek beszállnak. Azt úgy, hogy? Na az úgy viszont már csúnyább lesz. Mert a brit flotta azért az komolyabb. Akkor jó. Jó van akkor. Ajjaj. Na az úgy már egy komolyabb buli lesz, hogy a britek jönnek, mert így akkor viszont... Jó, akkor haladjunk tovább az időbe. Az egyszer biztos. Mivel jöttek be? Követeltek valamit? Mivel győzték meg a britek? Regime change Hollandba. Hát azt is nyilván megadom a briteknek. Tehát, hogyha az osztrákok ki vannak esve, és én ellen az a követelés, hogy regime change legyen Hollandiába, hát mit bánom én, hogy mi van náluk. Tehát úgy békét kötök velük, mint a szél. Azzal nem lesz gond. Most annyi, hogy akkor most megint védhetem itt a partokat. Nehogy abba a hibába essek bele, hogy az amcsikat hagytam partra szállni. Radikalizáció. És radikalizáció. Jó. Király. 80%-ig tud fölmenni. A lengyel lázadás az meg mindjárt meg lesz. Akkor azt a lengyel lázadást azt majd úgy septibe-röptibe elverjük. És akkor azzal nem lesz gond. Amúgy hogy vagytok? Kinek hogy telik a napja? Hallom, valakinek már szünete van. Szerbusz Baláska, Szerbusz Norbert Droppa. Szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Amúgy hogy vagytok? Kinek hogy telik? Így ez a mai délután. Azon felül, hogy itt vagytok velem, hogy nagyon szépen köszönök.
Andrew, tudom, hogy te éppen gázát nyúzod, mint állat. Hát leginkább hadseregge. Ha lázad, akkor az katonai. Mindenféleképpen, vagy ugye tudnál egyezkedni velük, például ugye polgárháborús helyzet van, 2 is jelenleg az országban, ugye egy német nacionalista felkelés, mert ugye Lengyelország létezik, és ugye szeretnének ugye a lengyelekhez csatlakozni, amit én meg nem szeretnék. Ugye, és akkor itt van, hogy mikor ide rákattintatok, akkor ugye ez dobja föl. Minek nem örülnek, oké, értjük minek nem örülnek, nem örülnek neki a nemzeti egységes kulturális berendezkedésünknek, ugye legalább egy európai szintű elfogadásnak örülnének nagyon. És itt vannak az effektek, hogyha mondjuk elkezdett valamelyik törvényt bevezetni, akkor leesik a forrongás. Ezzel tudod megakadályozni lényegében a forrongást. Ez az egyik, a másik hagyott föllázadni, az katonailag elvered. Na, új Guineába Robbert fedeztek föl. Örülünk. Na lássuk, van 45 pontunk. Olaszoktól követelőzzünk még valamit. Lássuk csak. Az osztrákoktól mondjuk... Nem, a britektől semmit nem követelünk, nem érdekelnek a britek engem, az olaszok érdekelnének, hogyha megmutatnád az olaszokat nekem. Mutasd az olaszokat, kösz. Hát itt semmi izé nincsen. Pénzt lehetne tőlük követelni. 6,5 pont. Aha, így már 7. És a maxot kérek? Az 17 000 pénz, az 22. Azzal már túllépem a dolgokat. Nem olyan gazdagok ám az olaszok. Nem gazdagok az olaszok. Hagyom szegény párákat, így is kapnak egy humiliation-t még tőlem. Ha sikerül. Humiliation, átadják Romagnát, Svelencét és Szardínia Piemontot, meg kirántom belőlük, szóval itt az észak-olasz tartományokat jóformán elvesztik telibe. A mindenségit. Na majd hozd meg akkor Discordon. Andrew, kérlek, hogy mik voltak a tapasztalatok, kíváncsi vagyok majd rá. Na, oké. Kellene mozgósítani. Szóval. Mozgósítás. Elvileg őket terveztem, ugye. Partoszállásra. Hát viszont a hadiflottája az a briteknek erős, szóval. Akkor lehet, hogy előbb azt fogjuk csinálni, hogy mozgósítjuk csak az egyik hadsereget. Na te mihez értesz? Diplomácia, offense, careful, defense. Jó. Amúgy te jó is vagy. Jó, ezt a hadsereget fogom akkor mobilizálni, ami 51 000-be fog még kerülni pluszba. Pedig már kezdtünk csak egy picikét lejjebb menni a buliba. Jó, akkor ezt itt gyorsan elintézzük. Ezt a 31 000-et pedig akkor Hollandba átnavigáltatom. És délnémetek migrálnak be hozzánk Badenből. Saut, ugye az dél? Az Észak-Német Szövetséggel vagyok. Oroszországgal kezdtem, azóta már az Észak-Német Szövetséget alapítottam meg. Ő vele vagyok, itt ő vele. A feketével. Észak-Németország. Emenc, holnap érettségi? A mindenségit. Na, akkor sok sikert kívánok hozzá, kéz- és lábtörést. Nem tudom, hogy itt vagy-e még. Na szóval, ez a helyzet, jó, itt az erőviszonyok, hát kérlek. Na lássuk, a britek mit bohóckodnak itt össze nekünk. Az biztos, hogy itt ezt a krakói frontot ezt elintézzük nagyon gyorsan.
Jó, és a bohém vezetés az egész korrekt, mert áttöri az olasz tábornoknak itt a frontját Tirolban. Velszieknek a nemzeti ébredése közben megtörténik. Jó, és figyelni kell a part mentére. Mindenféleképpen. És amúgy mi lenne, hogyha én itt ilyeneket csinálnék? Ez micsoda? Landing Marine. 25-35. Skirmisherjeim 25-35, de Naval Invasionre kap egy 25%-os mínuszt. Aha! Tehát, hogy akkor ténylegesen ilyeneket kéne kiképezni, hogyha én partra akarok szállni. Jó, oké, mondjuk ezt már láttuk. Germán Generi, BC, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Üdv! Éppen ütjük Ausztriát. Szia! Jó, újonnan jövőknek mondom, hogyha tetszik, amit látok, szeretitek az ilyenfajta játékokat, akkor kérlek kövessetek, beiratkozzatok fel a YouTube csatornámra, a Discord link is kimondott a YouTube-on, szóval várlak titeket szeretettel, ezzel is, hogyha támogattak engem, azt nagyon szépen megköszönöm. Köszönöm, és köszönöm. No, közben egy event. Melyik? Ja, ez a lengyel nemzeti. Aha. Akkor tudod mit? Kedves lengyel, sejtettem, lázadjál föl. Ott szóljál. Köszönöm szépen. Semmi gond nincs vele. El fogjuk intézni gyorsan. És a legitimitásom lejjebb esett. Ami szomorú, de most már nem. Jó van, örülünk neki. Na, mi zó van? Britek? Rohangálnak a hajókkal össze-vissza, azt én látom. Tirolba a bohém vezetés egyelőre jól csinálja a dolgokat. Jó, akkor... Na. És most én ide miért nem tudok menni? Miért nem tudok ide menni? Bánom is én, akkor megyek oda. Jó, védjük a partot. Mindenféleképpen. 37 000 embert otthon hagyott 38. Jó, igen, kérünk még 10%-ot. Tehát 54 a nullához. Gyerekek, vezessétek már be a törvényt, komolyan. Pontosan, igen. Az van készülőbe, de igazából nem arra készülök, hanem a német-római császárságnak a megalapítására. Az az egyik fő cél a kampányba, és utána meg megyünk tovább. Ütünk, amit érünk. Ez maga a játékkampánynak a fő célja. Szervusz Ferenc, szia! Az északnémetekkel vagyok. Ővelük. Jó, Germán is itt van, Emenc is itt van. Ja, itt vagy újra, Emenc. Sok sikert kívánok holnap az érettségéhez. Láttam, hogy írtál, csak később vettem észre. Na? Amúgy nincs flottája a briteknek itt. Hol rohangál? Ott rohangál a flottája. És azt te hol viszed? Nincs flottája itt a briteknek. Csak az a baj, hogy nincs ugye partra szálló egységem. Plusz 20 000-be vagyok, hála az égnek. Úgy lehet, hogy akkor elindíthatnék egy pár darab privatizációt. Így is úgy is arra fogok ráállni. És mondjuk... Úgy. Fegyvergyárak privatizációja. Na, mit szóltok? Tényleg, hogy állunk fegyverzetből amúgy? Lőszerhiány van. Az viszont szomorú. Az viszont nem jó. Azt nem szeretem, ha lőszerhiány van. Szóval, hova építettem sokat? Ide. 1,
egyet. Úgy, még akkor is pluszba vagyok. Úgy egyet azért még főhúzunk oda, tuti, ami tuti. Jó, a hadseregnek ugye nagyjából az 50%-a van. Na, Germán, hát akkor neked is. Sok sikert, képzés, láttörést. Briteknek nincs itt flottája. De 46 000-et nem fog tudni betörni, 33, 34. 33, 34, 40, 40. Még akár partra is szállhatnék a briteknél, hogy csak nagyon gyorsan kivegyem őket a buliból. De most arra pazaroljak energiát. Érdekes fejlemények. Sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, közben itt a csehek igazából intézik helyettünk a bulit. Oké, hogy az jó, most már én is támadok azért egy kicsikét. Mert miért ne? Senkinek nem adok semmilyen libertit. Tűnés innen. Aha. Csak megjöttek a britek. Na, mit akartok? Szóval ide jöttök. Pontosan ide Hollandba. Az a 42 hadiflottával. Jó, semmi probléma nincsen. Megyünk oda. Úgy, védjük a partot. Jó, ezt az amerikai háborunkba, ugye a francia, spanyol, amerikai tengely, mikor nekünk esett, és egyszer nem bírtunk el így a franciákkal, ugye ezt itt egyszer itt pórul jártunk, nem, az AI nem fog én nálam támadni itt, egyrészt le van zárva a szoros, tehát brutálisan szét van adóztatva, de le van zárva a szoros, a másik fele meg itt az északi tartományaimban, amit én kezelek, ott maximalizálva van a tengerparti védelem, tehát nem feltétlen fogja megkísérelni, hogy én nálam támadjon, tehát ugye így a bábállamaimnál próbálkozik, de így meg, hogyha odafigyelünk, akkor így vissza lehet verni a partra szállásokat. Hát muszáj lesz mindenféleképpen. Szerbusz, Szigex! Szia! Köszönöm a játékkontrollát. Nagy vagy. Szia! Ez már ilyen köszönő szokásoddá fog válni ezek szerint? Én nem bánom, nagyon köszönöm. Csak érdeklődöm. Az Augsburgi csata? Hát az már megvolt. Az Augsburgi csata már megvolt. Már szegény osztrákok azok már rég. Azon már rég túl vagyunk. Időben már pont lehagytuk. Hogy volt? Nem is tudom. 60? 61? 62? Emlékeim már csalókák, 30 fölött vagyok. Érdeklődöm, Germán. Közben egy event. Demoted Major generálissá. Ó, van. Hát menjen lejjebb, hát mit bánom én. Jó, mi újság a partra szállással? Próbálkoznak a britek. Esélyük nincs. Jó. Na, a legitimációnk meg megint lejjebb ment. Nem örülök. Jó, 82%-ig tud a radikális mozgalom hőbörögni. Ugye hát ők köztársaságot, minden érdekes dolgot szeretnének, amit mi nem. Szóval mi ezzel nem foglalkozunk jelenleg. Mi újság, Szigex? Újra melóba majd? Köszönöm az ajándékot még egyszer. Szervusz, Sanyi, újra. Szia! Nagyon köszönöm az ajándékokat. Tényleg, a lájkokat, az, hogy itt vagytok egyáltalán. És érdekel titeket maga ez a játék, vagy maga csak a stratégia világa, vagy csak a történelem. Kitartást akkor. Kitartás, Szigex hozzá. Na, petíciót kaptunk a kispolgárságtól, hogy mi lenne, hogyha a választásos bürokratákat bevezetnénk, vagy bevezetnénk mondjuk a vagyonnal rendelkezőkre is kiterjesztenénk a választási jogot, és ugye nem csak a földbirtokosok, tehát lényegében, ha úgy nézzük, egy választófejedelemség van az országban jelenleg, mert ugye csak
És megállta egyen meg őket. Új, abból viszont baj lesz. Jó, ezt orvosolnunk kell, mert muszáj, hogy haladjon a... Szervusz, Dudu! Szia! Nem, Magyarországon nem vagyok szövetségben, Magyarország az úgy tök jól el van éppen saját magába, szóval, mint Minor Power... Ó! Várjál már, te Minor Power lettél? Ja, hát akkor azért tudlak nagyon betámadni, protektorátussal. Aha. De el vannak, érdekelnek. Majd egyszer ők is célpontok lesznek. Köszönöm szépen, Sanyi, hogy megosztottad az élőadást. Nálam mi újság, én itt vagyok 4-ig, aztán utána megyek a gyermekért, kezdődik a délutáni program, este meg a videókkal a háttérmunkának fogok nekiesni, szóval csak Szigex így közben a válaszom. Hála az égnek most így délelőtt nagyjából utolértem magam, tehát most az első 11 rész az kész van, amit terveztem vele, azok szépen naponta jönnek, csordogálnak kifele mindig 10 órakor. De ezt orvosolnom kell, mert így még nem halad a... Oj, de most vegyem lejjebb az adót, bot. De még szerintem azzal se vagyok beljebb, vagy pont beljebb vagyok, pont. Na, mi legyen a petícióval? Terjesszük ki, hogy a pénzesek is? Hogy aki pénzzel rendelkezik? Azokra is legyen szavazati jog. Hát csak a szoki. Igen, pontosan. Csak a szoki. Így van. Na mit gondoltok? Szerintetek bevállaljam azt, hogy akkor úgymond a választó fejedelemségből, mert ugye most jelenleg nekünk a politikai erei a belpolitikai berendezkedésünk ugye az földi voksolás, tehát a földbirtokosok kapnak csak. Viszont ugye, hogyha ezt bevezetem, akkor legitimációban még mindig nem kapok semmivel se többet. És... Hát nem tudom, ez valahogy nem jobb. Úgy látom, hogy nem jobb. Na mindegy, mit gondoltok róla? Belt voting, tehát hogy akinek van pénze, az szavaz, vagy maradjunk a földbirtokosoknál. Mert mondjuk most erre ugye jött egy event, arra most lenne egy 20%-kal gyorsabb törvénykezési dolog. Esély is nagy rá amúgy, de hát ugye egyelőre a részeszferrel vagyunk elfoglalva. Na mit gondoltok? Szigex, Andrew, Emenc, az újonnan jövők, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Tyú, mindenhol piros minden, mivel a britek is benn vannak a háborúba. Na mit gondoltok? Várom a választokat, addig ütöm az osztrákokat tovább. Svájc beszáll Württemberg oldalán. Haló, itt mi történik? Mert Svájcnak nem érdekel, hogy a szocialista Württembergiek legyenek hatalmon. Wow, 1872-t írunk. Wow. Hát igen, mondjuk ez igaz. Igaz, Szigex, igaz. Ha nem építkezek, akkor majd lejjebb megy -12-re. Ó, lehet ezt drasztikusan is csinálni, nem arról van szó, csak ugye én ugye a német-római császárságra gyúrok, és ahhoz meg ugye próbálom tartani a lehető legjobb dolgokat hozzá, a monarchiát ugye mindenféleképpen. Ez az egyik fő kritérium hozzá, hogy meg tudjuk, létre tudjuk hozni. És Bádenbe is hőbörgés van, csak én erre közben nem figyeltem.
Még lehet, hogy be is tudtam volna szállni. De kár érte. Na mindegy. Még lehet, hogy be tudtam volna húzni őket protektorátusnak. Vagy Puppetnek, és akkor már haladhatnék is Svájc, stb. Felé. Pedig jó lett volna. Ha belementek volna. Na jó, hát így ez engem már nem érdekel. Többieknek nincs hozzáfűzni valója? Sanyi. Ameddig várom a valászat, addig tovább jutom az osztrákokat. Nem rossz. Hát igen. Van még az eventből egy kevés vissza. Na, a legjobb védelem. Aha, franciák ellen. Ó, jönnek a választások. Na, végre valahára. Végre valahára, ennek most úgy örülök. És akkor franciákkal jobban összerúgjuk a port. Hát ez engem roppantú nem érdekel, hogy összerúgom velük jobban a port, szóval. És már megint nem tud haladni. Jó, akkor viszont meg kell várni a választásokat. Meg kell várni a választásokat, vagy... Cserélünk. Cserélünk kormányt. Na mennyire fog megváltozni? Semennyire? És kivel tudnék beszélgetni? Az evangélikusokkal és a földbirtokosokkal. Jó, ez így jó. Nekem ez így nagyon jó. Nem, egyáltalán nem. Nem, monarchia vagyunk. És az is maradunk. Constitution monarchia. Ha jól mondtam angolul, nézzétek el nekem, ha nem. Szóval, ez van nekünk most jelenleg. Na közben van még egy eventünk. Igen. Mennyi officerem van? 76 000, hát ez nem sok. Ennyi szervizben nem van. Na, az viszont sok van. Akkor az officerek lázadjanak, vagy hőbörögjenek inkább. Jó, 82-ig tud fölmenni. Aha, most már dobja újra. De nem érdekel. Nem, monarchiát, tartom a monarchiát 1000-rel, tehát... Hopp, nem figyelünk. Partra szállás. Már megyünk is védekezni. Na, közbeválasztás. Progress párt kap 30%-ot. Vagy 20-at. Hogy állnak a választások? Konzervatív párt 80%. Progress párt 3%. Akkor elég neked szerintem. 5 évre kap még plusz 15% vonzalmat. Tudod mit legyen ez? Úgy. Igazából nem fogtok komolyabban behúzni a dolgokat. Jó, akkor én most innen a hadsereget átvezetem ide. Csak azért, hogy tegyünk már rendet ott nagyon gyorsan. Foglaltunk itt eleget, van mit visszafoglalniuk addig, azzal nem foglalkozunk. Peguban találtak Rubbert. Nagyon jó. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. Szerbusz, Dave, 2680, szia. Papuvok, hello, szia. Teri, szia. Őt vitt a Maja Games csatornán. Na, közben eltűntem a térképről. Jó, partra szállás. Esélyetek nincs. Az olaszok próbálkoznak. Jó, esélyük nincs, és megvan a vulcanization technológia. Nagyon jó, azt nagyon szeretjük. Jó, így -3, így van. Na, hopp. Az osztrákoknak...
Az osztrákok papetek lettek. Jaj, de szépen néz ki! 1872. április 1-ére megbolondítottuk Ausztriát, és egy nagyon szép színe lett Ausztriának, végérvényesen elveszítve a teljes geopolitikai befolyását. Ta-ta-ta-tam! Na, üssük szét a lengyeleket gyorsan. Na, lássuk csak, várjál, itt vagyok, TikTok, itt vagyok, észlelhető hang, jó, köszi, na, azért. Na, szóval, Milánnak a kérdése, ez a Stigex, összehoztuk, Annex Ward hogyan tudok kapni, tehát Annex Ward Gold, le kell csökkenteni a presztízsét az adott államnak, hogy minor power legyen lehetőleg, és minél kisebb gazdasággal rendelkezik, annál inkább tudsz rá egy annexet nyomni. Tehát például itt van Svájc, Svájc az minor power, tehát egy sima egyszerű középhatalomnak számít, de ugye én nekem csak protektorét lenne. Hogyha ezt még lejjebb tudnám rugdosni, vagy csak egy tartomány, itt van Parma, ők 82-ek, ők ráadásul egy ilyen, na mindegy, olyan semmiek, vagy itt van Lombardia, azok még gyengébbek. Na, kit mutassak? Egy Tuscana, az is minor power, de az protektorét. Tehát például először behúzott protektorátusnak, és akkor ugye magad alatt, mikor már papetek, a saját színedet birtokolja már az adott állam, akkor utána két opció van, vagy szépen békésen azt mondod, hogy annex, és akkor vagy elfogadja, vagy nem, és akkor háború, és akkor viszont be tudod húzni az egészet magadnak, az egész országot, vagy simán ugye diplomáciai játékba ugyanígy nekimész. Tényleg, hogy áll a Power Blockom? Még 3 hónap, és... Ój, de jó is jön az izé. Júj, az jó lesz. Az jó lesz. Jó, azt visszaverjük. Oké, na innentől kezdve ugye nincs szárazföldi csatlakozásom az olaszokhoz. Most ugye itt csinálhatnám azt, de nem tudom csinálni, mert nem engedi a játék sajnos, hogy ugye rákényszeríteném azt, hogy lépjen be a háborúba. Na, hát akkor. Így meg hazamentek a hadseregei. Érte. De kár érte. Na, átment végre a szövegezés fázisába a törvényünk, végre valahára. Jó, a frontvonalakat védjük, és közben a belgáknál indult egy lázadás. Amiben természetesen mi ugye automatán benne vagyunk. Átléphetnénk, de nem tudunk. És hát tudunk, ha akarunk, de nem akarunk. Ó, katonai párt adna egy kis, kapna egy kis bónuszát, tudjátok mit kapjon? Hadsereg azért nem baj. Bohémia már Natália is ki akar kapni, meg én nem tudom, fizetésképtelenek, vagy nem tudom. Te ki vagy, mi vagy? Ausztria autonómiát akar. Te hogy kapsz? Most vettem el. Hülyéskedsz velem? Bohémok meg fizetésképtelenek? Hát, van ilyen. Na, és megvan a modern nőzünk, végre valahára. Jó, és levertük a lengyel forradalmat. Jó. Jó, itt nem tud följebb menni a hőbörgés, hála az égnek. És a torpedós technológiák kezdtek el nálunk terjedni, katonai technológiák, ami torpedóhajókat engedélyezne. Hogy áll nekünk a lőszergyártásunk? Még mindig nagyon gyenge, és nekem ez nagyon nem tetszik, és még a seregem föl sincs emelve igazán. Tehát 1, 2, 3. Úgy, akkor 3 légy szíves még, mert lőszergyártás az olyan nincs, hogy nincs.
Szerbusz P. András, szia, szia. Igen, én vagyok az Észak-Német Szövetséggel, igen. Radikálisoknak a mozgalma elmenni, de utálnák a királyt. Olyan nincs, hogy utáljuk a királyt. Radikálisok inkább menjenek fölfele, nem érdekel, de olyan nincs, hogy utáljuk a királyt. Tehát ez nem egy létező opció. Jó, ezek a katonák. Tök jó, hogy itt vagytok. Megörököltünk 11 000 embert itt a lengyel felkelésbe. Tök jó, hogy itt vagytok, csak kihez csapjalak hozzá titeket. Csinálja belőle egy másik sereget, mert ugye most ez itt egy védelmi sereg. A francokat. Minek? Ezt a sereget, a 116 000-et átmozgatom akkor Hollandba. Az majd szépen feltöltődik. Sőt, akkor rendbe vágjuk itt a lázadást. Közbe eventből megint jön egy. Hoppá, katonai dolgok 10 évre, mínusz 40% recover rate. Au! 6% mortális, 20% recover rate. Na, aki játszott a játékkal. Victoria 3, igen. Igen, Victoria, köszi Szigex, hogy beírtad. Csak nagyon el voltam, most épp bele voltam zombulva a játékba. Bocsánat érte. Na, egy mit szoktatok válaszolni? Szerintetek melyik a jobb? Az, hogy van egy 6%-os halálozási rátánk, tehát hogy az emberek jobban fogynak, ugye, kinn a frontokon. Nem tudjuk őket gyógyítani, viszont ugye a recover rate az csak 20%, vagy alapból a 40%-ot 10 évre rá szoktátok nyomni. Ti melyiket szoktátok használni? Jó, az újonnan jövőknek közben mondom, hogy akinek tetszik, amit lát, szereti az ilyen stratégiai játékokat, vagy csak maga az egész bárhangon bejön neki, kérlek kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra, 2 végigjátszásom már fönn van YouTube-on, és bárki lemaradt az előadásokról, természetesen YouTube-on visszatekinthető. Köszönöm, hogyha ezzel segítetek egy kezdő tartalomgyártónak. Nagyon szépen köszönöm. 6 és 20, 10 évig 40%, az hatalmas, és bukta el úgy háborút. Én is ezen gondolkodtam. Többiek? Andrew, P. András. Nem tudom, hogy Andrást mondjuk te ismered ezt a játékot. Baláska, Dave, Ákos, Szerbusz, Forti. Bocsánat. Belapozom végig, hogy kik vannak itt. Hello, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Mit gondoltok? És köszönöm szépen az ajándékokat, a lájkokat, azt, hogy megosztjátok az élőadást. Mindent is. Amit ajánlott a Pipa. Pipa a 40%-ot mondja, vagy ugye a 20 és 6. Eddig 2-1 a 20 és 6-hoz. Tehát ő rá. Többiek? Esetlegé? Jól teszed, Andrew. Jól teszed. Még mindig Gáza? Előbb azt írtad, hogy már vége lett. Na? Eddig 2 az 1. Andrew, nagyon szépen köszönöm. Nagy arc vagy. Szépen. Köszi az ajándékokat. Nagy forma vagy, nagyon szépen köszönöm. Na, mit gondoltok? Eddig 2 az 1, a javára van a 20 és 6. Na? Na, eldöntjük még ma? Döntsük el! Az első, hoppá! Geledivel. Na, jól tetted, Andrew. Jól tetted, jó játékod ahhoz is. Hopp, 2-2. Hoppá, 3-2. 3-2 az elsőre. Vagyunk 8-an, 7-en. Na, többiek? Na jó, míg eldöntjük, addig itt pofozgatom tovább a népet. Az osztrákok visszavontak tőlem valamit. Hát roppantú nem érdekel, hogy ti már mit vontok tőlem vissza. Javítom veletek a kapcsolatot.
és egyezkedek veletek, amivel tudok. Nagy semmivel. Jó. Hoppá, Ákos első. Az már 5-3, ugye? Mert 4-3 volt, hogy mennyi volt? Kemény lesz ez a 40%. Hát, kemény lesz. Kemény lesz, bizony. Így is a nehezebb útvonalat választottam a Német-Római Császárságnak a megalapításához, mert már rég lekattinthatnám amúgy Németországot. Tehát hölgyek urak, amúgy a Németország megalapításának feltételei azok adottak már nagyjából 10 éve. Tehát, hogy legalább. Csak ugye én az Infamewel való bohóckodást is szerettem volna azt, hogy lássátok azt, nem vagyok amúgy egy profi a Victoria 3-ba, de felfedeztem azt, hogyha jól sakkoztok ezzel, mert nagyon sokszor nincs, tehát hogyha most nem nagy hatalommal kezdtek játszani, egy német, tessék, lássék, ott van Andrew egy Geledivel. Geledi, itt van Geledi. Tehát itt van Geledi, hát nem túl sok minden van neki valószínűleg, hogy ilyen lekattintom és annexelek, meg nem tudom, meg Rikán questek, meg stb. Tehát neki ott valószínűleg nem túl sok minden, valószínűleg ott Etiópiára fog majd rámenni, tehát ahhoz talán majd valamennyi lesz neki, de azt így ennyi. Szóval, hogy jól kell sakkozni az Infamivel is, hogy tudjál terjeszkedni. Tehát én pont azért választottam amúgy a nehezebb útvonalat a megalapításhoz. Hogy ezzel is végigmutassam ezt a végigjátszásban, hogy akár így is lehet, egy kicsit kihívásosabb, de talán élvezhetőbb is. Na szóval közben akkor ezek szerint Baláska, svédekkel kezdtem, bukta lett. Szegénykém, nagyon sajnálom. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán, sziasztok. Alucard. Tricolor, szia. Igen, a svédekre általában a poroszok is szeretnek nagyon rámenni, meg az oroszok is. Tehát az a porosz-orosz az úgy nagyon egybecseng, és azok úgy szeretik. Sőt, még néha még a britek is szeretnek amúgy oda fölmenni. Igen, az angolok, igen. Igen, ők is előszeretettel szeretnek arra mászkálni. Na jó, közben megszavaztuk akkor a 40%-ot, szóval akkor hagy szóljon a 40%. Minusz recoverbe. Na, egy Korea Rán Szigex. Na, nem hangzik rosszul. Korea. Szervusz Korea. Joseon-nak hívják itt 1872-be. Ó, nézd már, itt a japán birodalomból közben meg. Nézd már, oroszok csak úgy beugrottak. Hello, sziasztok. Büszke vagyok rátok, macik. Büszke vagyok rátok. Egyszer ti is feketébe fogtok borulni, ne izguljatok. No. Nem rossz az. Ugye? Ez az. Jól emlékszem. Nincs gyarmatom még. Hasonló játékkal? Korona. De csak koronát látok belőled, nevet nem. Őszinte legyek. Egy szép koronát látok. Szervusz korona. Gia Jenő, szia, Tomika, szia, Attila, Török Attila, szia, üdv újra, hello, sziasztok. Mi az a hasonló játék? Korona. Jó, oké, ez itt elindul. Jó, most megint elkezdtünk visszamenni mínuszba, jó, mindegy, most építkezünk kell. Eszadám, szia, Ákos, Hoi 4. És megtörténtek a választások. Hát nem egy könnyű játék amúgy a Victoria 3, tény, amit az egyik legösszetettebb játéka amúgy a Paradoxnak. Na lássuk. Az industrialistákat, tehát a Progress Partit azért hagyom bent, hogy legyen támogatottsága még inkább a törvényemnek, mert azt nagyon szeretném, hogyha működne. És új pártok formálódtak. Na, a belga radikális mozgalmi felkelés az megindult, a közben a briteket újra visszavertük. Jó, itt ők elbohóckodnak, itt ők jól el vannak magukba. Négyig tart, de hol tartok? 59 perc, én nagyjából egy 5 perc múlva majd elmegyek szünetre, mert ilyen 1 órás adásokat szoktam csinálni. Ugye több részletben vagyok fönn, de 4-ig leszek, tehát az azt jelenti, hogy most 4-3 van, még egy rész alsó hangon lesz utána. Mert 4 órakor nekem indulnom kell a gyermekért, aztán utána már nem. Na, tök király, na, jó szépülést.
Jenő, Szia Jenő, hogy áll a német terjeszkedés? Hát úgy néz ki, hogy, hogy is volt? 1872. április 1, jól emlékszem? A kedves osztrákok végérvényesen elveszítették geopolitikai befolyásukat, teljesen egy bábálammá zsugorodtak az én befolyásom alatt, szóval innentől kezdve most már a Benelux államokat rakjuk éppen rendbe, meg szeretném az olaszokból kiharapni itt az észak-olasz területeket, és hogyha rendben van a Benelux államok, rendben vannak az észak-olaszok, azok is a miénk, akkor jöhet a német-római császárság. Magyarokkal? Én nem háborúzok a magyarokkal, az olaszokkal háborúzok. Vagy csak rosszul fogalmaztam? Na, mi van itt? Ezt itt rendbe vágjuk. Kedves britek, szálljatok már ki a buliból. Menjetek már manóba. Jó, léci. 92. Hát nem fognak nagyon... Az olaszok azok meg már most kiszállnának. Ha nézzenek oda, az zsivány mindenüket. Igen, ez egy nagyon régi bug. Igen. Miután köztársaság a brit birodalom, akkor magyar zászlaja lesz, igen. Ezt a paradox még nem javította ki sajnos. Vagy nem sajnos. És végre egy új mandátum elérhető a Power blokkomba. 31-es kohéziómban. A kutyafületeket. Viszont én nekem kell a pénz. Ide a pénzt! Hopp, egy 10-es. Kicsit kifacsarjuk itt a bábállamokat. Hopp, egy 10-es. Na, jó van, jó van. Angol, kanadai, francia Provence nemzeti ébredések. Pedig... Na, végre bevezetés alatt a törvény. Lombardia visszavonja, nem tudom miért, nem is érdekel éppen aktuálisan. Tényleg a Powerblocknak mekkora befolyása van. Hát amúgy azért jó. Csak szólok, hogy azért itt vagyok. Itt van egy szép kis bábálamocskám, aki a mai napig nem akar. Na végre valahára! Na, elkezdtél gyarmatosítani? Egyem az uzádat! Te ki vagy? Java. Az mi? Vagy ki? Én meg már azt hittem, hogy gyarmatosítasz, egyelek meg, mikor bevezettettem veled a gyarmatosítási törvényt. Na mindegy. Forrongás hol tart? 84%-ra tud fölmenni. Természetesen itt felülmutatja, a világ harmadik legerősebb nemzete vagyok, úgyhogy még csak jelenleg monarchia vagyok, tehát egy egyszerű észak-német királyság vagyok, és katonai erőben jelenleg a világ 5. legerősebb nemzetének titulál engem a játék. Szárazföldben és hajóhadban is az 5-ek, jó, de hát a britekkel jelenleg hajóhadban nem lehet szembeszállni, tehát nekik 132 van. Szervusz Attila Pozsár, szia! Szia! Ki van még itt? De érdekes neve van a Turul Birdnek, a Turul madárnak, szia! Őt vittem a Games csatornán. Itt van Korona is, Dave is itt van még, és Forti is itt van még. Bocsi, csak így ugye az vagy át kell, hogy lapozzak, hogy lássam, hogy kik vannak itt, mert egyszer nem tudom jobban kinagyítani a TikTokon, vagy hogyha tudjátok, hogy ez hogy kell, nagyon megköszönöm, mert őszinte ezek azért annyira nem értek a TikTokhoz. Nem, mintha a YouTube-hoz többet értenék. Na, egy újabb event. Azt nem. De ezt se akarom. 5% bürokrát 11 hónapra. De várjál, csak 11 hónap, ez meg 2 év. De az 10%. De az 5% bürokrácia, ez biztos, hogy pont beeste. Ó, van. Menjen följebb. Bevállalom. Hollandok visszavonták a nem tudom miket. Majd mindjárt. Mindjárt meglessem én a hollandokat. Jó, látom hollandok, titeket is rendbe kell vágni. A királynő Orange Nassau.
Alexia van Orange Nassau, az uralkodónő Hollandiába. Mit mondtatok vissza? Jó van, hát mit bánom, én majd megtámadlak titeket, az kész. Franciákkal egyelőre még semmi, mert most így, hogy az olaszok itt vannak, most kellenének az észak-olasz területek, majd utána jönnek a franciák. Tehát a következő cél valószínűleg a franciák lesz újra, Elzász-Lotaringiának újra neki megyünk, és neki megyünk itt a Low Countries területén. Ez a két terület kell még ahhoz, hogy a német-római császárságnak az eredeti tartományi területeit visszaállítsuk, tehát mindenféleképpen megyünk nekik. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Na, végre vége a lázadásnak. Jó, te mész oda. Jó, ezt a 31 000 embert... Légy szíves, te gyere már át ide. Úgy. Az a 100 000 ember, az simán megvédi a partot, azzal nem lesz gond. És 31 000 emberrel... Az olasz 102 az nagyon sok. Az olasz 102 az nagyon sok. De... meglephetnénk őket... azzal, hogy egyrészt őket egyesítjük. Úgy. Most egybe lesznek. Egybe lesz a flotta, és azt mondom a 31 000 fős hadseregnek, hogy figyelj! Ugorjatok már egy invázióra ide. Mit szóltok hozzá? Haladjunk már! Gyorsan elhajózgatunk. Közben védjük a holland partokat, hogy az olaszok és a britek ne tudjanak partra szállni. Semmilyen úton, módon. Igen, mert az a baj, hogy a 107-tel azzal bajba vagyok, de most a hajói le vannak foglalva, tehát akkor legalább ezt a terület részt be fogom tudni foglalni. De ha már erre járnak a katonáim, még az is lehet, hogy akkor Svájcba beleugrok. Mert miért ne? Milyen protokoll? Ez mi? Miért? Ki voltál? Württemberg. Ki kapott Württemberg? Saját magától? Az mi lett ott? Hölgyek, urak, 1872. december 14-én az első szocialista kormány megjelenik Württembergben a játékban. Közben figyelem a csetet is, csak megint bele voltam zombulva a játékba. Lómaiak. Most mi? Rosszul fogalmaztam? Betűt tudom, ki tudom mondani? Rómaiak. Csak lehet, hogy nem hallatszódik jól. Keresztes turul. Szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Gáspár, Tibi. Köszöntelek tégedet is. Zoli. Szervusz. Üdv itt a Maja Games-en. Jó, az újonnan jövőknek mondom, hogy akinek tetszik, szereti az ilyen játékokat, vagy csak magad szereti a stratégiai játékokat, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. 2 végigjátszás fönn van a YouTube-on, visszanézhetők az élőadások, amit itt készülnek. Fönn van a Discord linkem is YouTube-on, szóval ajánlom figyelmetekbe ezt is. Ha ezzel egy kezdő tartalomgyártót tudtok támogatni, az nagyon-nagyon szépen megköszönöm. Na, itt mi újság van? Friedrich von Hohenzollernel... Na meg az apátoknak a fülét hőbörögjetek itt nekem itt az uralkodó ellen. Kik lázadoznak? Hát persze, hogy a kettő, ami engem nem érdekel. Na, tűnés, -10%. Na, tűnés. Úgy, köszöntem, polgárháború. Hát komolyan mondom, nem hiszem el. Nevetséges. Hát de katona. Miért -37%? Hát mi védi? Hát semmi nem védi. Mi védi itt? Hát itt láttatok itt katonát? Ja, most át akarja pakolni a katonákat. Hát hozzad, én addig partra szállok. Igen! Megvan a Light Fair! 1873. január 27-ére.
Szóval átállunk egy teljes privatizált gazdasági mechanikára, ami a kölcsönöknek a felvételét 25%-kal olcsósítja, a privát szektor kapja meg a teljes építési szektornak a 75%-át, hogy építkezzen, két cégünk lehet, ugye a privatizációt nem lehet átállítani, és a kapitalisták és a shopkeeperök fognak az investment poolba 25%-kal többet belevágni, és ugye az intervention, tehát ezt cseréltük le. Na, ez viszont nekünk fog segíteni az anyagi kiadásainkban, hála az égnek. Aha, hogy nekem meg viszont nincs már hajóm. Mert supply hajóm. Aha, abból viszont baj lesz. Szili, nagyon szépen köszönöm. Szia, üdv itt. Szia. Nagyon szépen köszönöm az ajándékot. Kitűzött egy hozzászólást Szigex. Azt mit tűzték ki, Szigex? Mert nem látom, hogy mit tűzték ki. Hogy már le is törölted? De köszi, hogy kitűzted, csak azt nem látom, hogy mit tűzték ki. Ott van. Ja, hogy ez a Brian életében van. Ja, jó, értem. Oké, most így látom. Hogy a Brian életében van. Jó van? Jogos. Jó, így már leesett a tantusz. Jó, így értem, hogy miért mondtad. Jó, hölgyek, urak. Az a baj, hogy annyira örülök, hogy itt vagytok, de muszáj vagyok tényleg megállnom egy 10 percre, mert egyrészt már van egy rövid dolgom, amit el kéne intéznem. 2, hosszú lesz a rész, és még egy rész minimum szeretnék még csinálni. Sziri, várlak vissza. Nem azért lépek le, mert elküldted a narancslét, amit nagyon-nagyon szépen köszönök. Nagyon-nagyon szépen köszönök, de tényleg, és mindenki másnak is, a turulmadárnak is, nagyon szépen köszönöm az összes ajándékot, amit elküldött. És mindenki másnak is, bárki is, aki 3 forinttal is támogatja a csatorna épülését és szépülését. Na, hölgyek, urak, egy 10 percre eltűnök, utána jön a következő adás. Nem tudok azzal mit csinálni, hogy kimegye, ne aggódj, 16-ig van Szíria az élők összesen. Tehát valószínűleg, mikor visszajövök, akkor utána le fogok darálni egy másfél órát. Valószínűleg. Mert utána én is megyek a gyermekért. Nagyon szépen köszönök mindent. Nagyon-nagyon szépen köszönök mindent. Az, hogy itt vagytok, az, hogy velem tartotok, a követést, a feliratkozásokat, és bíztatlak titeket továbbra is, hogy iratkozzatok föl, kövessetek be, csekkoljátok a többi végigjátszásomat is, ami eddig fönn van ezen a kezdő csatornán. Na jó van, 10 perc szünet, fújjátok ki magatokat, aztán jövök vissza. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!